A vajdasági fémipari klaszter 2 évvel ezelőtt létesült. A több mint 60 céget magába foglaló társulásban 6,5 ezeren dolgoznak. A több hónapos képzésre 1745-en jelentkeztek, közülük 645-en sikeresen be is fejezték. Ádám Csilla az egyikük. Azt gondolom, hogy az ismeretek bővítése miatt volt ez legfőképp fontos, hiszen sok olyan tudással bővült ismeretünk, amit aztán bármilyen módon tudunk alkalmazni. A hallgatók ezzel a képzéssel a jövőben is hasznosítható tapasztalatokat szereztek, mondta Miroslav Vászin. A tartományi munka és foglalkoztatásügyi titkár fontosnak tartja a fiatalok segítségét. Radi se o studentima završnih godina fakulteta, radi se o nezaposlenima, radi se o licima koja su zaposlena u kompanijama Vojvodina Metal Clustera. A projekt megvalósítását az Európai Unió 860 ezer euróval támogatta. Danas se nalazimo na jednoj svečanosti u okviru klastera, gde dodeljujemo sertifikate ljudima koji su mladim ljudima koji su zaposleni u firmama klastera, mladim ljudima koji završavaju fakultete, koji su nezaposleni, jer je preko 1700 ljudi prošlo obuke različite. Az ehhez hasonló tanfolyamok szükségszerűségét a Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat is elismerte. Ők ugyan nem garantálják, hogy mindenkit munkába tudnak állítani, de biztosítják a kapcsolattartást a cégekkel.